fogunk Nem, mert mi fogjuk megenni. Ne fussál, mohai. Itt vagyok. Sőt, látjátok, ott törik el. Ez egy ilyen chili-ízes dolog. Szük a kutyát, Nem. a pizzát szeretném. Elvágtam a kezemet. Nem tudjuk, hogy kell kezelni a kamerát, testvérseim. Itt benne vagyok? Tesó, benne vagy. De a pince is? Pince is. Egy lépés, menj csak egyet, állj! És úgy csináld, mintha dolgoznál. Jó. És csak így dob bele a csirkét, jó? Szóval vedd ki a csirkét följebbről, és úgy dob bele, hogy a kezed ne látszódjon. Aha, figyelj, 3, 2... Nem siker. Mehet. Jó? Azért, hogy föltesszük ezt a fejünkre először. Nem, az jó most pofa lenne? főzni Nem? fogunk. Főzni fogunk. A kaja neve paprikás csirke. Nem, Na hát. Hát eredetileg egyébként egy sorozatot írunk, meg podcastet csinálunk, csak ezek nem jöttek össze. És akkor rájöttünk, hogy ő tud főzni, én meg nem. És hogyha valóban igazából érdeklődöm, és tényleg meg is akarok tanulni főzni, akkor ez talán ebből ami jó is kisülhet. Nem mondanám azt, hogy én szakács vagyok, de ja, tudok főzni, és akkor elkezdtük írni ezt a sorozatot, ami szerintem tök jó, amúgy, ha van valakinek 100 millió forintja. Most lesz podcast, meg elkezdtük ezt a főzőműsort. Én leszek az a laikus, aki tulajdonképpen empatikusan titeket képvisel, nem tudják, hogy kell. főzni. Figyeljetek sincs az életről lényegében. István barátom pedig ő lesz az, aki kitakar többnyire, és az, aki... Mert most Ezt elmondom. A csirke paprikás az azt jelenti, hogy csirkéből csinálunk paprikást. Sőt, látjátok, ott törik el, onnan lehet tudni, hogy ott van vége. Aha. A püspökhalatot használni fogod valamire? Nem. Az csak úgy kutyának? Nem, a kutyát azt nem etetjük. Kutyát nem etetjük, alapszabály a főzésben. Oké. 2 combot fogunk felhasználni a paprikáshoz, meg 2 szárnyat fogunk felhasználni a paprikáshoz. Szerinted nincs olyan, hogy paprikás csirke? A paprikás az egy főzési mód, ami olyan, hogy hidegen rakod fel a dolgokat. Az kb. Az ellenkezője a pörköltnek. Aha. És a paprikás csirke az ilyen úgy került be a köztudatba, de amúgy azt úgy kéne mondani, hogy csirke paprikás, hiszen ez egy paprikás, ami csirkéből van. Miért a csirkét választottad, mint állatot? A csirke a spirituális állatom, Aha. hozzá imádkozom esténként. Én szívja a vére mindig, hogy én ilyen hiszek így a energiákban, az univerzumban, jelekben, mert ezek szerintem így vannak. Ő meg nem hisz ebben. Csak a realitás talaján áll 2 lábon. Akkor verekszik, nevetséges az egész. És akkor az ember legyen türelmes, fél a hagymától, meg erről nem beszélünk, de kajak a csávó fél a hagymától. Most ilyen van, én vagyok a hibás? Egyszer egy cigányszor rányírt Facebookon, fél évig hallgattam. Nem viccelek. Én szeretem, őszintén. És ez a spiritualitás is amúgy olyan, hogy irigylem ezért. Tehát, hogy tökre örülnék, hogyha én ilyen hitetlen kutya vagyok. Én nem kötődöm a csirkéhez. Aha, szóval nincs Mondjuk ilyen fura. kutyát, azt nem ennék. Kivéve, ha nagyon éhes volna. Beletesszük a kutyát, Nem, a nem, levest. nem, nem. És voltál Az egyik, színházban de ez- mostanában, Iván? Igen. Igen? Hol? Sokat voltam a Mitemen, a Madách Imre Nemzetközi Színházi Fesztivál keretein belül, ami lényegében az egyetlen jó dolog a Fideszben. Meg a Babavárót is fölvesszük. Ez szép. Én a titkainkon voltam másodszorra, Titkaitokon. Nem is akarok róla igazán beszélni. Öntött vas. Föl kell vágni a hagymát nagyon apróra, hiszen nem hosszan fogjuk hőkezelni az állatot és a zöldséget, hanem viszonylag rövid Kevés ideig Ezért hőkezeljük. apróra kell vágni, hogy legyen ide. Ne azzal a késsel! Egyébként így kéne vágni normálisan Nem, a hagymát, nem, egyáltalán így nem. kéne a hagymát normálisan. Igen. Ne! Így fogom. Szóval fogom. Ne! Egyébként rettegek a hagymáktól. Amikor a hagyma kerül a kezembe, ilyen. Jó, figyelj, tudod mit tudsz csinálni esetleg? Persze, mondhatok egy verset Nem például. egy verset. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar. Nézzétek mindenki, hogy az Eszenyi Enikő szavaja a nemzeti Jaj, ne, dal, azt ne nézzétek, mert ez borzasztó. Mind a kettő szürke, de az egyik kicsi, a másik meg nagy. Most elmondok valamit. Na. A csirkepaprikást szemben a pörkölttel, ne nyugodtság, Igen. azt teljesen hidegen fogjuk indítani. Belepakolunk mindent a hideg öntött vastálba, és utána begyújtjuk alatta a gázt, és úgy fog fölmelegedni, és lobogba fogjuk fölrálni. Tehát nagyon fontos, hogy lobogjon mikor for, ellentétesen a pörkölttel, amit ugye lepirítunk, és utána kis lángon főzünk sokáig. És meg az ellenkezőjét csináljuk, és ennek az a lényege, hogy úgy lesz belőle emulzió, hogyha lobog.
Emulzió keresés. Jelentése. Összeáll a zsír meg a víz, az az emulzió. A majonéz, arra gondoltam, az is emulzió, hogy keverjük. Jó, most a többi zöldséget kell fölvágni. Jó, a legjobb. Jézusom, te... Viccelek, ezek ne legyenek benne. Na, végre van valamilyen benne para. vicc. Van Nem közöttünk volt egy vicces. feszültség, ezért most Na. kihívom Ivánt egy Hosszú, birkózásra. vékony... Levertem. Én nem értem, hogy verekszik meg ilyenek. Tehát azt hittem, hogy semmi, mármint hogy nem értem, túlzásban viszi szerintem. Megszúrta a kezem, meg is vágtad. Ne haragudj. Kórház. Amúgy ezt a részt, ezt... Jó napot kívánok, Mohai Tamás vagyok, a 9-11 szerint elvágtam a kezemet, nagyon vérzik, nem tudom mit csinálni. Azt a részét a paprikának be lehetne vágni, inkább megeszem. A paprikás csirkét készítünk. Nem. Csirkepaprikás. Így van. Paradicsomot és paprikát, keveset rakunk bele. Nem akarjuk, hogy lecsós íze legyen. Ugye a paradicsom az egy ilyen savasabb típusú dolog. Pici savat bele szalajtunk. Egyébként ezt is föl fogjuk nagyon picire vágni. Ez mi, Iván? Ez nem tudom mit ez van. Innen a húsokból. Ja, igen, az egy valami belsőség, de azt nem tudjuk bele. Nem tudjuk bele, hogy kutyának odaadjuk. Ne. Több nagy csipet, csak nem bánik fukarul Iván Nem bánok sóval. fukarul. Nem, hát só. ebben nem sok minden lesz. Ezért nem kell bors. Nem, most 2 darab vagy 3 darab babérlevél kell. Oké. És most jön az, amit abszolút senki nem szokott bele rakni, de én rakok, Fahéj. egy nagyon pici fahéj. Egy különös. nagyon pici. Mert hogy a Szűrt kislány- vízzel felöntjük addig, amíg ellepi. És mindig azt hiszi az ember, hogy túl sok víz van rajta, de ez sose igaz. Még lehet egy Nyugodtan kis rakjunk víz. annyi vizet rá, Sóval hogy is rendesen elég legyen, mert így ennek van, az több ételnek a lényege a szaft. Vasal 2 iskola van az uborkával kapcsolatban. Van például apám az azt mondta, hogy csak az a jó uborka, ami Igen. meg van hámozva. Oké. De van, aki azt mondja, hogy tök jó a héja, mert annak van íze. Ezért én azt szoktam csinálni, hogy nem teljesen hámozom le. Ez valószínűleg kicsit ilyen bolondéria. kicsit- Ki kell vágni a magházat, mert amúgy tiszta víz lesz az egész salátán. Ja, mert hogy alapvetően ez egy vízközpontú zöldség. Így van, és ezért szépen a magházat kivágjuk. Az milyen vastag már, tesom? Hát nem áll, Gedvám. Istenem. Vékonka. Jó, és akkor most egy tálba belehelyezem. Belehelyezem egy tálba, most az uborkát. Úgy, hogy van minden. Így, ahogy van. Parajdi kősó bele van rakva egy őrlőbe, és ebbe beleőröljük. Tetted le? A 6-os. Ennyi 11-es. Vedd már meg, tesóm, ennyi A cukor. csirkepaprikás, az még csak fő magába. Ja, tényleg csirkepaprikás. Most te mondtad, hogy Köszönöm hol szépen. van. Yes! Akkor fogunk hozzányúlni legközelebb, amikor már lobogva forr. Nagyon fontos, hogy a galuskát nem érdemes előre bekeverni, mert kemény lesz, nem lesz jó. Szóval azt az utolsó pillanatban fogjuk, mikor már majdnem kész a csirke. 2 tojás, körülbelül 150 g finomliszt, tehát BL55, és körülbelül 1 kanál víz. Összekerül egy fokanállal, és utána beleszaggatjuk lobogba forró sós vízbe. A Mohai úr, színművész barátom, Én vagyok. fogja kavarni az egységet. Kavarja. Oké, hangulatra tényleg olyan, mintha a lift egy kicsit sok lenne, de egyébként meg érzett olyan, mintha valamilyen alien lárvának a tojását. Jó gyerek, tényleg jó gyerek. Én nagyon bírom, meg minden, de nem szabad neki mondani, mert akkor nem áll le. Remélem, hogy az Iván nem látja majd ezeket, de én egyébként kedvelem őt nagyon. Szóval szerintem egy tök tehetséges, képességes csávó. Hát ne okoskodna annyit. Az a Bully durva, hogy lehet, juice. hogy nem is kell Bully vele semmi. juice. Ez egy ilyen chili-ízes dolog kell legyen. Szóval nem kell, hogy nem kell, hogy csomómentesen elkeverni, vagy valami hasonló, ez teljes hülyeség lenne. Beleraktunk még egy evőkanál, tehát összesen 2 evőkanál víz. Ez igazán nehéz már így kevergetni, de én egy Kavard már alázatos össze, ne szórakozzál. masinista vagyok. 150 g egység. Ki fogjuk szaggatni a klasszikus módozatban. Ez a nokedli szaggatóval? Nem, vagy pont, hogy nem, hanem anélkül? kiskéssel fogjuk. A Mohai fogja csinálni. De az Iván megmutassa, Én megmutatom, kell. hogy le. Kikente Iván a polcra, Igen, csak de- hogy mindenki lássa. Bevizezed, nagyon Bevizezem, finoman. átlósba vágok, azt szakajtom bele. Bevizezem, átlósba, szakajt. Bevizez, hát nekem ez jobban megy, mint Én neked. mondtam, meg ma jobb a tésztesít. Nagyobb, kicsik ezek? Nagyjából egyforma, mindegy, mekkora, csak egyforma legyen körülbelül. És most kicsi bors. De erős. És egyébként, ha nagyon azt akarjátok, hogy elveszítsétek az autentikusságát a dolognak, pici fokhagymapor. Baráti. Sajnálom.
Ó, beleesett egy kis... Nem paraszt. Vedd ki a keverőtálak legnagyobbikát. A keverő tálakat itt a könyveknél. Nem, egyáltalán nem, hanem a guruló szekrénybe, ott a keverőt látod, a legnagyobb, legalsó keverőtál. Nem, fölötte, csak 2 éve jár ide minden héten, nyugi. És honnan tudja, hogy ez abból a legalsó. a legkisebb? A legnagyobb. Gyerekek, magyar színművészek, igaz? Figyelj! Legyen itt egy kis láncid, ugye? Érted, hogy így... Értem. De ez még semmi, Szólok, ez még de semmi. nem értem. Még semmi. Mögöttem egy kis alagút, ugye? Tehát így, ahogy Széchenyi ezt csinálná, tessék. Azt ne rakd bele, Hagymát. hanem izét rakjál bele, vajat, pici vajat. Jó napot kívánok, Alföldi Robert vagyok, szentesi diák. Kicsit megsózzuk. A borssal. Nem, ez só. Mutatom a mozdulatot. Azt a mindenit! És nagyon jól néz ki. És ez nem javaslunk kenyeret. De ott ügyén nem? Jó van, bekapcsoltad. A helyedre aludni. Milyen forró lett. És akkor most egy halál, és egy gyula. Én fölveszlek téged, ahogy nyöszörögsz, miközben eszel. Na. Ugye, hogy jó, tesóm? Borzasztó, mi? Jó forró. A kő. Jó napot kívánok, pizzát szeretnék rendelni. Nagyon fiam. Sziasztok, Hawaii-ból jelentkezünk most Sziasztok. éppen. Igazából én Iván vagyok. Én pedig... Moha vagyok. Ő pedig... Kutyuska, te. Igazából főzni fogunk nekik, igen. Esetleg fogunk elkérni egy közöműsorral. Nézzetek, használjátok például. Így is vagy, szóval Peace.